Nagy tisztelettel köszöntöm a megjelenteket, én is köszöntöm azokat a legendákat, ahogy itt nézem, Dalot Gyuri bácsi, Gyuri bátyám itt végig, ahogy nézem, igazi példaképek lehetnek, és nem is olyan rég, amikor a Nemzeti Vágta sorsolásán részt vehettem, és elmondhattam néhány gondolatot, ezekre a példaképekre gondoltam, hogy a mai fiataloknak ezeket az embereket kell odaállítani példaképként, mert a példaképek és a hagyományok azok, én azt gondolom, hogy ennek a nemzetnek az egyik legfontosabb ismérvei. És hogyha már lehetőséget kaptam, akkor szeretném azt mondani, hogy Lázár Zoltán és Lázár Vilmos nagyon magasra tette föl a lécet. Nem is olyan rég Szlovákiában, Kistapolcsányban. És valóban ők nem érezték azt, amit én éreztem. A kollégáimmal ott ültünk a lelátón több ezer magyar között. Jó volt egyébként magyarnak lenni Szlovákiában akkor. Jó volt a magyar himnuszt énekelni, és egy gombóc volt a gyomrunkban az utolsó nap. És én azt gondolom, hogy ez egy óriási nagy dolog volt, és én azt kívánom, vagy azt kérem Dobrovic Józsitól és a Lázár Zoltántól és mindenkitől, hogy Izsákon ugyanezt szeretnénk érezni. Tehát ugyanúgy szeretnénk veletek lenni, és veletek is vagyunk, de most már a mérce nagyon magas. Tehát itt azt szeretnénk, hogyha valóban a dobogó felső fokán állnátok, ez most nem, hogy így mondjam, elvárás, hanem ennek a nemzetnek ez az óhaja a magyar lovasporttal szemben. És én azt gondolom, hogy ez nem csak a szavak diktálják, hanem ez a kormány valóban azt a nemzeti lovasprogramot, amelyet meghirdetett, nagyon komolyan gondolja. Komolyan gondolja, mert elindult két olyan fejlesztés, amely eddig még nem indult el. És Simicskó István államtitkártársam pedig azért van itt, mert az ő tárcája is komolyan gondolja, hogy a magyar lovasportot, a versenysportot támogatni kell, és az ide fordított támogatás azt gondolom, hogy meg fog térülni. És valóban a kormány döntés alapján, akár Szilvásváron, akár Nemzeti Lovardában két olyan beruházás indult el, amely alapján két komoly lovas centrumot szeretnénk létrehozni, az egyiket a fogadhajtóknak Szilvásváradon, a másikat pedig a lovas sportág, a díjugratóknak, a díjlovasoknak a Nemzeti Lovardában. Szeretnénk visszaadni a Nemzeti Lovardának azt a nimbuszát, amely korábban volt, és a magyar kormány közel 4 milliárd forintot szán ennek a két fejlesztésnek a rendbehozatalára. Én azt gondolom, hogy ezek a számok magukért beszélnek, és mindenképpen mi komolyan gondoljuk, és komolyan gondoljuk, hogy ez a sportág az egyik legsikeresebb sportág. Itt a számokat, amit elmondtak, azt szeretném, ha mindenki úgy kezelni, hogy ez magukért beszélnek. És ez a mi sportágunk, a magyar nemzet sportág, a magyar nemzet lovas nemzet, mindig ezt mondtuk. És én úgy gondolom, hogy akár az idősebb korosztály, akár a még itt ülő korosztály példaképe lehet a magyar fiataloknak. És a magyar fiataloknak, a magyar embereknek példaképekre van szüksége. Én úgy gondolom, hogy a mostani Európa-bajnokság ezt fogja leginkább előtérbe állítani. És én nagyon bizakodó vagyok, és a Vidékfejlesztési Minisztérium ezért állt oda fő támogatóként az Izsáki Európa-bajnokság mögé, és minden olyan lovas rendezvény mögé, akár a Nemzeti Vágta, akár a Világkupa, mert mi azt gondoljuk, hogy igenis ennek a sportágnak erre van szüksége. És ez a sportág ezt mind-mind meg fogja hálálni. Minden rendezvényen nagyon sok néző van, több ezren vannak mindenhol, és ez én azt gondolom, hogy nem csak látványos a sportág, hanem eredményes is a sportág. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, én azt kívánom itt a csapattagoknak, a csapatkapitány úrnak, hogy ezt az elvárást egy picit vegyétek figyelembe. Mi nagyon bízunk bennetek, és én egyet tudok ígérni, hogy úgy, ahogy Szlovákiában, ott leszünk veletek, és csendben, de nagyon fogunk nektek szurkolni. És sok sikert kívánok! Köszönöm szépen, nagy tisztelettel köszöntök én is mindenkit. A Sportbarát kormány sportért felelős államtitkáraként öröm számomra, hogy itt lehetek. Öröm számomra, hogy Buzgó József után és mellett én is hivatásos sporttámogató lehetek. Megtiszteltetés számomra a sportra költeni és áldozni, a gyermekeink jövőjét szolgálni szerintem óriási lehetőség és felelősség is.
Újpestről érkeztem most, a mai nap folyamán egy iskolai műfüves kis focipályát adtunk át, Dunai Antallal, olimpiai bajnokunkkal. Több száz gyermek volt ott, és beálltunk focizni egy-egy csapatba. Hozzáteszem, hogy Dunai Antallékat beszorítottuk, és 1-0 győztünk az iskolai csapatunkkal, de egy biztos, hogy a több száz gyermeknek az örömét, a mosolyát, a szemeiknek a tükröződését látva mindig olyan hatást érnek el bennem, hogy 50 éves elmúltam, már lassan 52 leszek, viszont vissza tudok menni ilyenkor igen gyorsan olyan 10-14 éves gyereknek. Úgyhogy a sportnak ilyen szerepe és ilyen hatása is van. Igyekszik külsőnk öregedése ellenére lelkünket folyamatosan fiatalon tartani. Itt a szemekből szintén azt látom, hogy nyilván mindenki fiatal, de mégis külső alapján is mindenki fiatal, de a lelkük mindenképpen, a szemük csillogása ezt tükrözi, hiszen a fogadhajtó világ, a Magyar Lovas Szövetség sportolói, versenyzői vezetősége mind-mind alkotó, tenni akaró, közösséget építeni akaró, a sportágukat szerető közösség, és ez jó látni, és ezért is megtiszteltetés, hogy itt lehetek. Mi is támogatjuk az Európa-bajnokságot 10 millió forinttal egyébként a minisztériumunk részéről, mert fontosnak érezzük a sportot. Azt látjuk, hogy sikeres és jól működő szövetség a Magyar Lovas Szövetség. Ezúton is gratulálok elnök úrnak és az őt támogató csapatnak, mindenkinek, aki ilyen komoly eredményeket ért el. Az eredmények mindig minősítik egyébként a teljesítményt, nem kell megmagyarázni meg a munkát, hanem ott van kérem 70 érem, világosan egyértelműen igazolható, hogy mi magyarok a lovassportban tehetségesek vagyunk és eredményesek vagyunk, és ez az önök munkáját dicséri. Az önök munkájának az elismerése az, hogy igen, most Vilmos arról beszélt, hogy sportdiplomáciai siker, így igaz. De ez azt jelenti, hogy bíznak a nemzetközi világban, Magyarországban, ideadnak egy Európa-bajnokságot, még hogyha egy-két héttel más időpontot is kapunk, de egy biztos mégiscsak ránk bíznak, mert tudják, hogy képesek vagyunk megszervezni, képesek vagyunk eredményeket produkálni, és a lovas sportot tovább erősíteni és öregbíteni, és példaképeket felmutatni, így, hogy elhangzott. Úgyhogy ehhez szeretnék gratulálni. És még egy személyes dolgot talán hadd mondjak el. Én főiskolai tanárként vezetési elméletet tanítok a rendőrtiszti főiskolán, úgy emellett még, amit végzek, mert rengeteg időm van. De nem ez az érdekes, hanem az, hogy én azt tapasztalom, hogy a szervezés képessége, a döntés képessége, vezetési elméleti alapok ezek ritka, kivételes emberi adottságok, tulajdonságok. És hogyha van egy olyan közösség, mint a Magyar Lovas Szövetség közössége, a lovassportban tenni akaró alkotó emberek közössége, akik viszik ezt a csapatot, döntésképesség, szervezőképesség, emberek iránti felelősségvállalás, ez mind-mind jeles. Úgyhogy ha én most itt osztályzatot adhatok, akkor jelest tudok adni erre a munkára, amit eddig végeztek, és én bízom benne, hogy az ország arany tartaléka, vagy nemesfém tartaléka, azzal a 70 éremmel, amellyel már eddig is gyarapították a nemzeti értéktárunkat, a Nemzeti Banknak majd azért szólunk, hogy van még itt arany, de egy biztos, hogy ezzel mind eszmei, mind tényleges értelemben lehetőséget kapunk arra, hogy ezzel az újabb Európa-bajnoksággal Magyarország nemes kincs készletét tovább gyarapíthassák önöknek köszönhetően a magyarok tovább erősödjenek nemzeti identitástudatukban, a sport iránti elkötelezettségükben. Úgyhogy ehhez kívánok sok-sok sikert, és nyilván szívvel, lélekkel támogatjuk az önök munkáját továbbra is. Köszönöm szépen, hogy itt lehetek önök között.